20. fejezet. A kannibálok faluja. Ahogy a tengerészek csapata Jane Porter nyomai után kutatott, egyre beljebb küzdötte magát a sűrű dzsungelben. Közben mind nyilvánvalóbbá vált, hogy milyen hiába való vállalkozásba fogtak. Csupán a fájdalomtól lesújtott öregember és a fiatal angol csügget szemei láttán határozott úgy az érző szívű Darnot, hogy mégsem fordul vissza. Úgy gondolta, az egyetlen lehetőségük úgyis csak az, hogy megtalálják a lány holttestét vagy annak maradványait. Biztosra vette, hogy Jane-t valamilyen ragadozó állat falta fel. Azon a helyen, ahol Claytonék rábukkantak Esmeraldára, csatárláncba állította embereit. Így nagy területen szétszóródva törtek utat maguknak az egymásba fonódott indák és kúszó növények között. Lassan haladtak. Délig mindössze néhány mérföldet tettek meg a szárazföld belseje felé. Rövid pihenőt tartottak, majd még egy darabig így nyomultak előre. Ekkor az egyik matróz jó kitaposott ösvényre bukkant. Egy régi elefánt csapásra jutottak. Darnot, miután megtanácskozta a dolgot Porter professzorral és Claytonnal, úgy döntött, hogy azon folytatják útjukat. Az ösvény észak-keleti irányba kanyargott a dzsungelen keresztül. A csapat egyesével menetelt végig rajta. Darnot hadnagy haladt az élen, szapora léptekkel, mert az ösvény viszonylag széles volt. Közvetlenül mögötte Porter professzor következett, de nem volt képes lépést tartani a jóval fiatalabb férfival. Darnot úgy 100 yarddal előtte járt már, amikor hirtelen fél tucat fekete harcos bukkant elő a dzsungelből. Darnot hangos kiáltással figyelmeztette a többieket, amikor a feketék körülvették. Azonban mielőtt a pisztolyát előhúzhatta volna, megkötözték és behurcolták a dzsungelbe. A tengerészek felfigyeltek a kiáltásra. Tucatnyian törtek előre az ösvényen, megelőzték Porter professzort, hogy tisztjük segítségére siessenek. Nem tudták, miért kiáltott, csak azt tudták, hogy valamilyen veszélyre figyelmezteti őket. Túlfutottak már azon a helyen, ahol Darnotot a feketék lerohanták, amikor egy láncsa, amelyet a dzsungelből hajított feléjük valaki, átütötte az egyik matróz testét, majd nyílzápor zúdult rájuk. Felkapták puskáikat, belelőttek a bozótba. Ekkora a csapat lemaradt tagjai is odaértek. Most már egyesült erővel egyik sortüzet a másik után adták le az álcázott ellenségre. Ez volt az a puskaropogás, amelyet Tarzan és Jane Porter is meghallott. Charpentier hadnagy, aki a menetoszlop hátvédjét alkotta, rohanvást érkezett a helyszínre. Tájékozódott a rajtaütés részleteiről, majd megparancsolta embereinek, hogy kövessék, és bevette magát a szövevényes bozótba. Pillanatokon belül közelharc kezdődött közöttük, és vagy 50 Mbonga falujából való fekete harcos között. Sűrűn és gyorsan röpkedtek a nyilak és a golyók. Ezt különös alkatú afrikai késekkel és francia puskatussal vívott vad és véres kézitusa követte. Azután a benszülöttek hamarosan bemenekültek a dzsungelbe, a franciák pedig számba vették veszteségeiket. 20 emberből 4-en meghaltak, egy tucatnyi további matróz megsebesült, és Darnot hadnagynak noma veszett. Az éjszaka vészesen közeledett. Szorult helyzetüket tovább súlyosbította, hogy még az elefántcsapást sem találták, ami idáig jöttek. Charpentier hadnagy megparancsolta embereinek, hogy egy darabon írtsák ki a növényzetet, és sűrű bozótból készült mesterséges akadállyal vegyék körül a tábort. A munka jóval sötétedés utánig elhúzódott. A matrózok hatalmas tüzet raktak a tisztás közepén, és azzal világítottak, amíg dolgoztak. Amikor a lehetőségeikhez képest biztonságban tudhatták magukat, mind a ragadozók, mind a vademberek támadásától, Charpentier hadnagy őrszemeket állított a kis tábor köré. A fáradt és éhes emberek pedig ledőltek a földre aludni. A sebesültek nyöszörgő hangjától és a zajra, a tűzfényére a közelbe gyűlt fenevadak minduntal a felharsogó bömbölő, acsarkodó kórusától nem jött állam a fáradt emberek szemére. Csak rendszertelenül kis időre sikerült elszenderedniük. A csapat szomorúan és éhesen forgolódott a földön a hosszú éjszaka során.
Alig várta, hogy megvirradjon. Azok a feketék, akik megrohanták Darnótot, nem maradtak ott, hogy részt vegyenek a kibontakozó harcba. Fogjukat egy darabon magukkal hurcolták a dzsungelbe, majd visszatértek az ösvényre, jóval túl azon a helyen, ahol társaik küzdöttek. Sietve tuszkolták a férfit tovább. A csatazaj egyre elmosódottabban hallatszott el hozzájuk, ahogyan távolodtak a harcban állóktól. Végül Darnót szeme előtt hirtelen jókora tisztás tárult fel. Egyik végébe zsupfedeles kunyhókból álló cöröpkerítéssel körülvett falu állt. Sötét volt már, de a kapuban álló figyelők így is meglátták a közeledő alakokat. Mielőtt azok a falu bejáratához értek volna, már észrevették, hogy az egyik közülük fogoly. Kiáltás harsant a cölöpkerítésen belül. Az asszonyok és a gyerekek tömegestül csődöltek ki az érkezők elé. Ezzel a francia tiszt számára kezdetét vette a legrettenetesebb élmény, amelyben embernek valaha is része lehet a földön. Meg kellett tudnia, milyen fogadtatásban részesül egy fehér fogoly az afrikai kannibálok falujában. A feketék vad, sátáni kegyetlenségét az is fokozta, hogy fájón élt bennük azoknak a sokkal nagyobb embertelenségeknek az emléke, amelyeket ellenük és az övéik ellen követtek el. Belgium párját ritkítóan álszent királya második Lipót tisztjeinek a rémtettei elől menekültek el, az egykoron hatalmas törzs szánalmas maradványaként, a kongói szabad államból. Foggal körömmel estek neki Darnótnak. Botokkal ütötték, kövekkel haigálták meg. Karomszerű kezükkel tépték, szaggatták. A ruháját az utolsó cafatig letépték róla. A könyörtelen ütések csupasz reszkető testét érték. A bátor franciát azonban egyszer se hallották felkiáltani kínjában. Csendes imát mormolt magába, hogy mielőbb véget érjenek szenvedései. A megváltó halál azonban, amelyekért imádkozott, nem jött olyan gyorsan el. A harcosok hamarosan elkergették az asszonyokat a fogoly közeléből. Szükségük volt még rá a nemesebb mulatsághoz. Ezért az indulatok első hullámának elültével beérték azzal, hogy gúnyolottak vele és leköpdösték. Hamarosan a falu közepére értek. Darnótot szorosan odakötötték egy vastag kínzó cölöphöz, ahonnan ember még nem távozott elevenen. Az asszony nép egy része cécé lett a kunyhókba. Edényeket és vizet hozott. Mások meg egy sor tüzet gyújtottak, amelyen a lakoma egy részét készültek megfőzni, míg a maradékot csíkokra vágva akarták megszárítani és későbbre eltenni. Úgy számoltak, hogy a többi harcos még további sok-sok foglyot hoz majd magával. Az ünnepség még nem kezdődött el, mert azoknak a harcosoknak a visszatérését várták, akik ott maradtak, hogy felvegyék a harcot a fehérekkel. Ezért aztán elég késő volt már, mire mindannyian összegyűltek a faluba, és megkezdődött a haláltánc a pusztulásra ítélt tiszt körül. A szenvedéstől és a kimerültségtől kis híján eszméletét vesztette Darnót. Félig lehunyt pillái alól figyelte ezt a hagymázas, őrültnek vagy lidérces rémálomnak tűnő valamit. Úgy érezte, előbb-utóbb fel fog ébredni. Ezek a vérszomjas festékkel bemászolt arcok, óriásira tátott szájak és lefittyenő ajkak, sárga, hegyesre reszelt fogak, kifordult démoni szemek, csillogó, mesztelen testek, kegyetlen lándzsák. Nem, ilyen lények egyszerűen nem léteznek a földön. Bizonyára csak álmodja az egészet. A vérszomjas kerengő alakok gyűrűje szorosabbra fonódott. Az egyik lándzsa megvillant és a karjába fúródott. Az éles fájdalom és a kiömlő forró vér egyszerűen rádöbbentette arra, hogy reménytelen a helyzete. Maga az iszonyú valóság. Újabb lándzsa találta el, majd megint egy. Lehunyta a szemét és összeszorította a fogát. Azért sem fog ordítani. Franciaország katonája volt, és el volt számva arra, hogy megmutatja ezeknek a fenevadaknak, hogyan hal meg egy tiszt. Tarzannak, a dzsungelfiának nem kellett különösebb magyarázat ahhoz, hogy megértse, mit jelentenek azok a távolban eldördült lövések. Jane Porter csókjai még ott égtek az ajkán, amikor már sebesen száguldott fáról fára lendülve, egyenesen Mbonga faluja felé. Az összecsapás színhelye nem érdekelte, úgy ítélte meg, hogy a harcnak hamarosan vége lesz. Azokért, akiket megöltek, nem tehet semmit, azoknak pedig, akik elmenekültek, nem volt szükségük segítségre. Azokhoz sietett hát, akik nem haltak meg, és el sem menekültek. Tudta, hogy ezeket Mbonga falujának közepén a vastag kínzó cölöphöz kötözve találja.
Tarzan számtalan alkalommal volt már szemtanúja annak, amikor Mbonga portyázó csapatai foglyokkal tértek vissza. Ilyenkor mindig ugyanazok a jelenetek játszottak le a rettenetes szőlök körül, a sok-sok tűz lobogó fényénél. Azt is tudta, hogy nem szoktak túl sokat várni az elfogottakkal sátáni szándékaik véghez vitelében. Kétségesnek látszott, hogy idejében érkezik-e még, és mást is tehet azon kívül, hogy bosszút áll. Sietett, ahogy tudott. Leszállt az éj. Odafent a legfelső emeleten haladt, ahol a ragyogó trópusi holdfénye megvilágította a fák legfelső ágain vezető ösvényt. Kisvártatva, az általa követett útvonaltól jobbra, távoli tűz halvány fényét pillantotta meg. Ez bizonyára az a tábortűz lehet, amelyet a két férfi gyújtott, mielőtt megtámadták őket. Tarzannak fogalma sem volt a tengerészek jelenlétéről. Annyira biztos volt a maga dzsungel tudományában, hogy nem tért le útjáról. Fél mérföldnyi távolságban haladt el a fény mellett. A franciák tábortűze volt ez. További pár perc elteltével Tarzan megérkezett a Mbonga faluja fölött emelkedő fák közé. Mégsem késett el egészen? Vagy mégis? Nem tudta megállapítani. A cölöphöz kötözött alak nagyon csöndben volt, a fekete harcosok azonban még csak most döfködték. Tarzan ismerte szokásaikat. A halálos szúrásra még nem került sor. Szinte percre meg tudta volna mondani, hogy hol tart éppen a haláltánc. A következő percben Mbonga le fogja vágni az áldozat egyik fülét a késével. Ez lesz a jeladás a legutolsó felvonás megkezdésére. Ezután igen rövid időn belül nem marad más a cölöpön, csak egy vonagló, megcsokkított hústömeg. Élet lesz még benne, de a halál marad számára az egyetlen jó tétemény, amelyért még könyörögnie érdemes. A cölöp 40 lámnyira volt a legközelebbi fától. Tarzan feltekerte a kötelét. Majd a táncoló démonok sátáni ordítozását túlharsogva hirtelen felhangzott a majomember rémisztő harci üvöltése. A táncosok kővé dermedtek. Magasan a feketék feje fölött a tábortüzek gyérfényében láthatatlanul a kötél súrogva sűvítve elindult a maga útján. Darnot kinyitotta a szemét. Közvetlenül előtte álló hatalmas fekete hirtelen hanyat vágódott, mintha egy láthatatlan kéz letaglózta volna. Kapálózó teste hangos visítozás közepette, egyik oldalról a másikra perdülve sebesen csúszott a földön a fák alatti sötét árnyékok felé. A feketék az iszonyattól kigúvat szemmel megbabonázva figyelték. A fák alá érve a test egyszer csak felemelkedett a levegőbe. Eltűnt odafent a lombok között. A rémült négerek ijedten visongatva tébolyultan rohanni kezdtek a falu kapuja felé. Darnót egyedül maradt. Bátor férfi volt, de amikor a hátborzongató üvöltés belehasított a levegőbe, érezte, hogy a tarkóján égnek merednek az apró piheszőrök. Amikor a fekete vonagló teste, mintha földön túli erő ragadta volna meg, felszállt az erdő sűrű lombjai közé, Darnot érezte, hogy jéghideg borzongás fut végig a gerincén. Mintha a halál bújt volna elő egy sötét sírból, hogy hideg, nyirkos ujját végighúzza mesztelen bőrén. Miközben arra felé figyelt, ahol a test eltűnt a fán, Darnot egyszer csak mozgolódás zaját hallotta ugyanonnan. Az ágak hajladozni kezdtek, mintha egy ember súlya nehezedne rájuk. Majd recsegés, ropogás hallatszott. A fekete lerepült a fáról, hogy a földön elnyúlva ne is mozduljon többé. Rögtön utána egy fehér test is alászállt a magasból, de ez földet érve talpon maradt. Darnot azt látta, hogy egy arányos testű ifjú óriás lép ki az árnyékból a tüzek fényébe. Sebesen közeledett feléje. Hát ez meg mit jelent? Ki lehet ez az ember? Nyilván valami újabb rettenetes lény, akinek kínszenvedés és pusztulás jár a nyomába, gondolta Darnot. Szemét egy pillanatra se vette le a közeledő férfi arcáról, de a másik őszinte, nyílt szemei megserebbentek. Darnot némiképp nekibátorodott. Bár még nem nagyon reménykedett, érezte. Nem rejtőzhet kegyetlen léleke mögött az arc mögött. Tarzan a dzsungel fia egyetlen szó nélkül elvágta köteleket. A szenvedéstől és a vérveszteségtől Darnot annyira legyengült, hogy ha az idegen erős karjával meg nem tartja, menten összerogyott volna. Érezte, hogy felemelkedik a földről, aztán repült, és végül elvesztette az eszméletét.